Azért szerettem volna a katedrába jönni, mert rengeteg ismerősöm ajánlotta, hogy ez egy milyen jó nyelviskola, hiszen angolt szerettem volna tanulni, animátor szeretnék lenni kint külföldön, illetve a sikeres érettségimhez is kell, hogy jó angol nyelvvizsgát, illetve érettségit tudjak tenni, úgyhogy ezért választottam ezt az iskolát. Már 2 hete vagyok itt, és igen, sokat fejlődtem, a tanárok is nagyon jók, és az osztály is jó hangulatot teremtenek az órákon, és ezért nagyon jól érzem magam itt. Remélem, hogy elvégzem ezt a tanfolyamot, még 2 hét van hátra, akkor le tudom tenni a nyelvvizsgát, egy sikeres nyelvvizsgát, és utána talán még egy felsőfokot is megpróbálnék, illetve németből is szeretnék itt tanulni, hiszen ez tényleg nagyon eredményes, és nagyon tapasztalt tanárok tanítják.